Jó estét kívánok, kedves nézőink! Köszöntöm Önöket így az ünnep estéjén. Kérem, tartsanak velünk! Mai adásunkban elsőként egy stúdióbeszélgetést láthatnak Csordás Mátéval, az énekiskolai verseny ajkai résztvevőjével. Ebben az évben is útjára indította a TV2 az egyik legsikeresebb tehetségkutató műsorát, az énekiskoláját. Közel 2000 gyerek nevezett a megmérettetésre, a legjobb 40 közé egy ajkai fiú is bekerült. Köszöntöm a stúdióban Csordás Mátét és anyukáját, Csordásné Rejtő Anettet. Hello! Szia! Máté, először is gratulálok ehhez a nagyon szép eredményhez. Köszönöm. De majd visszatérünk még az énekiskolájára. Azt áruld el nekem, hogy mióta foglalkozol énekléssel? Hát 1,5 éve szeretek énekelni, és tanulok is. Egy anyáknapi ünnepélyen fedeztek fel. Ott énekeltél először? Igen. És ki volt az, aki felfedezte, hogy neked ezzel komolyabban is érdemes foglalkozni? Hát az alsós osztályfőnököm és anya. És az anyukád. Anyukaként mennyire korán lehet észrevenni, hogy valamiben tehetséges a gyereked? Hát figyelni kell ugye a gyerekeket, tehát hogy miben tudnak kibontakozni. Igazából nálunk Máténál előtte a sport volt, ami így szóba jöhetett, tehát ő sokáig focizott, és akkor anyák napján ott a nagymamák meg az anyukák ott pocsogtak a könnyeik, és jöttek oda, hogy hát ez a gyerek meg milyen szépen énekel, és hát hogy ők még nem is hallották, és mondtuk, hogy mi se hallottuk még így önállóan énekelni, és aztán az alsós osztályfőnökével egyeztettünk, és igazából a zeneiskolában megkerestük Grünwald Petrát, és ő volt az, aki foglalkozott Mátéval egy fél évig. Egy fél évig, és ha jól tudom, utána rögtön elindultál egy másik tehetségkutató versenyen, ott állt el először színpadon. Igen, a Simegi Hanghullám tehetségkutatón. És milyen eredményt értél el ott? Hát ott a középdöntőig jutottam, el egyedüli gyerek. Egyedüli gyerekként rögtön a középdöntőbe, ez azt gondolom, hogy nagyon szép eredmény. És az énekiskolája, az kinek az ötlete volt? Hát az anyáé, meg én is szerettem volna elmenni ma. Ja. Tehát megjelent a nevezés, és rögtön úgy gondoltad, hogy na, akkor ezt én megpróbálom. Igen. És azóta is Petra néni az, aki foglalkozik veled, vagy már komolyabban is űzött még hát komolyabban? Hát most már Völler Adél énektanárhoz járok, és előtte meg Szászik Melindához jártam. És Völler Adél, ő nem is Ajkán tanít, ha jól tudom. Ő nem Veszprémben, van egy musical kör. És ott milyen gyakran mész, milyen gyakran kell megjelenni? Hát minden vasárnap 9-től 1-ig vagy 3-ig. Tehát az összes vasárnapodat annak szenteled. Igen, de jól érzem magam. Jó, énekiskolájába ugye elküldted a nevezésedet. Mondd el a nézőknek, mert biztos nagyon kíváncsiak, hiszen nem mindenki jut el egy ilyen helyre, hogy lehetett aztán oda elmenni. Hát Budapestre kellett felmenni a Duna Plázába, és ott hátul volt egy ilyen meghallgatóterem, és ott álltak 1000-2000, és mindenkit szám szerint hívtak be. Én a leghátsó terembe kerültem, és akkor oda behívtak. El kellett énekelnem a két dalt. Milyen dalokkal készültél? Damien Ferenctől a Szabadság Vándorait, és a Joe Cockertől a You Are So Beautiful. Melyik tetszett nekik jobban? Hát a You Are So Beautiful. És ott énektanárok hallgattak meg? Igen, énektanárok, meg stylistok, meg... Tehát akkor nem csak énekeltél, hanem miket kellett még? Milyen megpróbáltatásokon kellett keresztül menned? Hát megnézték, hogy öltözöm, hogy milyen a színpadi, hogy nem izgulok, ezeket nézték. És nem izgultál? Nem izgultam. Nem izgultál. Anyuka elkísérte a Mátét, és ugye végig izgulta, gondolom. Be lehetett vele menni? Nem. Mi kint álltunk, és vártunk, az egész családot kint átsorgott, és várakoztunk. És hát mi borzasztóan izgultunk, mert elvitték a gyerekeket, és utána egy ilyen fél óráig, Mátét egy óráig nem láttuk, úgyhogy azt se tudtuk, hogy mi történik ott bent. Én nagyon izgultam, a férjem is nagyon izgult, Máté abszolút nem izgult, úgyhogy mondtuk neki, hogy akkor mi helyette is izgulunk,
és aztán nagyon boldogan szinte röpült kifelé hozzánk, úgyhogy nagyon örültünk neki, hogy egy jó élmény maradt neki ez a meghallgatás, és elmondta, hogy egy interjút is készítettek vele az éneklés után, úgyhogy azért volt ilyen hosszadalmas ez a várakozás. Ez egy szülőnek, amikor nem tudjuk, hogy mi történik vele ott bent a meghallgatóteremben, nem is hallhatjuk. Tehát mi ott kint igazából csak azért izgultuk, hogy ő ezt nagyon jól elő tudja adni. Azt tudtuk, hogy megtanulta, de reméltük, hogy nem izgul, és hogy jól fog sikerülni, és nem éri majd kudarc élmény, hogy esetleg nem sikerül neki az éneklés. De aztán a nyakamba ugrott, és mondta, hogy anya nagyon jó volt, és hogy nagyon tetszettem nekik. Úgyhogy örültünk neki, hogy egy jó élmény volt ez az ő számára. És ez volt az első válogatás, de ha jól tudom, akkor még ugye vissza kellett menni. Hányszor kellett Budapestre menned? 3-szor vagy 4-szer, és ott lehet, hogy többször is. Uh-huh. Második alkalommal, amikor visszahívtak, akkor már milyen telefon érkezett? Mit mondtak neked? Hát nekem semmit, anyának. Anyát hívtak fel, és ő neki mondták el, hogy hol kell menni, meg hogy tovább jutottam. Uh-huh. Akkor került be Máté a legjobb 40-be, tehát én egy esti telefonhívás volt, én egy bolt kellős közepén álltam, és csörgött a telefonom, és a TV2-től hívott fel egy úriember, hogy ha én vagyok a Máténak az édesanyja, akkor szeretne egy jó hírt közölni velem, meg egy rosszat, és hát mondtam, hogy hát akkor kezdjük a jóval, és mondta, hogy a Máté bekerült a legjobb 40-be az énekiskolájába, és kérdeztem, hogy mi a rossz hír, mert ennek nagyon örülünk, és azt mondta, hogy hát rögtön elindulnak ezek a tulajdonképpen a felvétellel kapcsolatos dolgok, úgyhogy pénteken már Pesten kell lennünk, ez ugye keddi napon volt, úgyhogy úgy kellett terveznünk az ő iskolai napját is péntekre, hogy ugye pénteken már Pesten kellett, hogy legyünk, mert ott egy újabb meghallgatáson vett részt. Igen. Stylisthoz kellett menni, énektanárhoz kellett menni, tehát interjúra kellett menni, tehát nagyon sok minden lépcsőn keresztül kellett menni. Úgyhogy én először sokkot kaptam, amikor telefonáltak, mert ilyenkor egy anya hát örül neki, hogy hát úristen, hát több ezerből a 40 legjobb benne van a gyerkőce, nem is gondolná. És közöltem a fiatalemberre, hogy akkor most mindent írjon le e-mailbe nekem, mert hogy innentől kezdve semmire nem tudok gondolni, tehát egyedül állok egy bevásárlóközpontba, úgyhogy nagyon meglepett a hír, de nagyon örültem neki, és hívtam Mátét utána egyből, és ő szerintem először fel se tudta fogni, hogy én mit mondok neki a telefonba, úgyhogy egy pár nap kellett, hogy ezt így átdolgozzuk, hogy akkor most mi is történik valójában innentől kezdve. Mit éreztél akkor, amikor anya telefonált? Hogy hát nagyon örültem. Igazából sokkot kaptam, szóval nem tudtam semmit csinálni, nem ugráltam, hanem úgy sokkot kaptam, úgy teljesen úgy lefagytam. Uh-huh. És akkor végigmentél ezeken a lépcsőkön, elmentél stylisthoz, elmentél stúdiófelvételre, de mégis, hogyha visszagondolsz ezekre, akkor mi volt a legnagyobb élmény esetleg az összes válogatás közül? Hát amikor az öt zsűrinek énekeltem. Tehát odáig jutottál, igen, hogy bemehettél a zsűrike. Kik voltak a zsűrik? A Karamell, a Hajós András, Szulák Andrea, az Ördög Nóra és a Szandi. És ott hogy érezted magad? Ott se izgultál még? Nem izgultam. Igazából anyáik mondták, hogy úgy izgulnak. De oda már szülők is bemehettek, láthattátok. Igen, tehát oda már az egész családnak menni kellett, és közösen mehettünk fel a színpadra a Mátéval egy rövid időre. Ott egy nagyon rövid kis riport készült, tulajdonképpen kérdeztek tőlünk egy-két dolgot a családunkról, Mátéról, de többnyire Máté beszélt ott is, és utána minket úgymond kiküldtek a színpadról, és utána Máté egyedül maradt ott bent, és akkor innentől kezdve következett a produkció, mi pedig kint egy képernyőn figyelhettük őt, hogy hogyan énekel. Akkor ez nagyon izgalmas lehetett, és amiután ezen túljutottatok, mikor tudtátok meg az eredményt, vagy innen volt-e tovább? Innen, hát akik tovább jutottak a 16-ba a tévébe, azoknak sikerült, felhívtak minket, de nem tudtuk, hogy hányadikak lettünk a 40-ből. Tehát a tévéműsorban már nem mész, viszont a legjobb 40 hang között szerepelsz. Ha jól tudom, akkor ez neked további lehetőségekkel is járt, hogy ide bekerültél. Milyen új lehetőségeid adottak ezáltal? Igen, voltunk a Petőfi Színházba, uh-huh.
de oda túl nagy voltam a darabra, és most jövő hét hétfőn is megyünk vissza egy másik válogatásra. Tehát igazából akkor akár ilyen színház irányába is mozdulnál, ahol mondjuk műzikelekbe szívesen szerepelnél. És ha jól tudom, volt egy ember a válogatáson, aki téged külön megnézett és felvett a telefonjával. Ő ki volt? Ókovács Szilveszter, az Operaház igazgatója. És ő csak azért bejött akkor megnézni téged? Hát nem csak engem, előttem megnézett még pár embert, utána el is ment. És úgy hívtak vissza a nevemen, és mindenkit úgy hívtak szám szerint. Csak engem hívtak név szerint. Tehát mindenkinek sorszáma volt, és akkor egy idő után te már nem a 1000 akárhányadik voltál, hanem mondták a nevedet. Igen. Azért ez jó érzés volt. Jó volt, nagyon. Jó volt. És hogy képzeled el magad? Hát egy olyan 10 év múlva. Hát szeretnék saját dalokat, és tehetségkutatóknak a jó helyezéseket érni. Jó helyezéseket érni tehetségkutatókba, és hát is szeretném, hogyha befutnék ezzel az ének műfajjal. Tehát te itt képzeled el a jövődet. Igen. Itt a anya és közted látok egy bőröndöt. Hoztál ebbe a bőröndbe? Hát igazából hoztam a nyakkendőimet. Egy nyakkendő. Két nyakkendő. Három nyakkendő, és ugye a sorszámom. Tehát te voltál az 1341-edik. Igen. És ezekről a nyakkendőkről mit kell tudni? Hát nagyon szeretem a nyakkendőket, azért is vettem fel egyet. Uh-huh. Hát sok nyakkendőm van, sokszor szoktam őket hordani. Amióta énekelsz, azóta egy kicsit változott a stílusod? Igen. Hát úgy a stylistok is azért mutattak divatokat, meg azért onnan leesettem el pár divattrükköt. És anyuka, hát akkor már az utolsó kérdés ide, hogy szülőként azért ez egy komoly vállalás, hogyha valakinek tehetséges a gyereke, és azt mondják, hogy érdemes vele foglalkozni. Mit tud csinálni egy szülő? Hát a legjobb esetben ugye támogatja a gyerkőcét. Hát meg kell találni a legjobb helyet, ahol a gyerkőc jól is érzi magát, és fejlődni is tud. És hát persze ezt addig kell csinálni, ameddig ő neki ez jól esik. Tehát mi mindig megkérdezzük Mátét, hogy szeretné-e ezt, vagy azt, vagy ő javasol valamit, hogy szeretne valahol indulni egy versenyen. Mi mindig mondjuk neki, hogy nagyon szívesen támogatjuk benne, de ő döntse el, hogy szeretne beindulni, mert az ugye nem kis munkával jár, hogy fel kell készülnünk egy ilyen eseményre, illetve neki fel kell készülni rá. Úgyhogy hétfőnként is jár ugye énektanárnőhöz Veszprémbe, úgyhogy az is külön út. Ugye ezt egy szülőnek kell vállalni, hogy oda elviszi a gyermekét, mert azért azt hozzá kell tennem, hogy Ajkán például nem találtunk olyan hangképző szakembert, tanárt, aki mondjuk ő tudta volna már fejleszteni, vagy segíteni neki a munkába. Úgyhogy a szülők csak támogatni tudják ebbe a gyereküket, de hát én mindenkinek azt tanácsolom, hogy minden szülő találja meg a saját gyerekébe azt a kis tehetséget, amit lehet, mert annál nagyobb öröm nincsen, amikor azt látja, hogy ő nagyon örül és boldogabb, amit csinál. Úgyhogy én csak tényleg ezt kívánom mindenkinek, hogy a szülők támogassák a gyerkőcöket, ha tudják. Hát én is azt kívánom, meg minden jót kívánok neked a továbbiakra. Köszönöm. Ennél sokkal fényesebb sikerek is várhatnak rád, és köszönjük, hogy eljöttél. Én köszönöm. És köszönjük szépen.